Ma már teljesen természetes számunkra, hogy van a zsebünkben egy telefon, amit bármikor előkaphatunk és tökéletes minőségű fotókat készíthetünk vele. Viszont 200 évvel ezelőtt, amikor a fotózás kialakult, még sokkal bonyolultabb volt ez a folyamat, és szerintem nagyon érdekes. Úgyhogy összegyűjtöttem párat a világ legelső fotói közül. Nézzük meg őket! Az emberiség kezdete óta van bennünk egy vágy, hogy szeretnénk megörökíteni azt, amit látunk. Több tízezer évvel ezelőtt még csak barlangok falaira tudtuk ezeket felrajzolni. Később viszont elkezdtek egyre kifinomultabb technikáink és eszközeink lenni, és világszerte minden kultúra más-más stílusban örökítette meg a körülötte lévő világot. Ahogy pedig teltek az évszázadok, egyre részletesebb és fotorealisztikusabb festményeket is készítettünk, amiknél már gyakorlatilag nem kellett használnunk a képzelőerőnket, mivel annyira élethűen festették le az adott jelenetet. Viszont ezeket mind emberek készítették, emiatt nem igazán lehet garantálni, hogy tényleg a valóságot mutatják. A fotográfia az első képalkotási módszer, ami objektíven pont azt mutatja, amit a kamera lát. A neve is a görög fosz és grafis szóból ered, azaz a fotográfia konkrétan egy fényrajz. Na de ne is húzzuk tovább az időt, mutatom a valaha készült legelső fennmaradt fotót. Ez az! A kép címe Kilátás a dolgozószobából, és 1826-ban vagy 27-ben készült. Az alkotója pedig nem más, mint a francia vegyész Joseph Nicéphore Niépce. A kiejtésért utólag is bocsánatot kérek a francia tanáromtól. Ez a kép gyakorlatilag egy kémiai kísérlet eredménye, mivel Joseph egy olyan anyagot keresett, amivel meg tudja örökíteni azt, amit a kamera lát. És felmerülhet bennetek a kérdés, hogy honnan szerzett kamerát, amikor még nem is léteztek fényképek. Az az érdekes, hogy kamerát már évszázadokkal a fotók feltalálása előtt használtak az emberek. Itt ne ilyen fényképezőgépeket képzeljétek el, hanem úgynevezett lyukkamerákat. Érdekes módon, ha van egy sötét dobozod vagy egy szobád, aminek az egyik oldalába teszel egy lyukat, akkor az átalakul egy nagyon egyszerű kamerává, és a szoba belsejébe kivetíti azt, amit a lyukon keresztül lát. Most a fizikai részében nem megyek bele, de ez tényleg így van, és már évszázadok óta használták festők, tudósok és csillagászok. Viszont senki nem tudta megörökíteni azt, amit a kamera látott, hogy megmutassa másnak, és épp ezen dolgozott Joseph. Hosszú kísérletezés után pedig talált egy fényérzékeny anyagot, amit hogyha rákent egy lemezre, és azt betette a kis lyukkamerájába, akkor kirajzolódott rajta a kamera képe, és hosszú távon meg is maradt. Ez már egyébként egy feljavított kép, a valóságban ez sokkal halványabb. Így néz ki. Ez az anyag sem volt annyira fényérzékeny, mert 8 órán keresztül készítette ezt a képet, és hát így sem látszik valami sok rajta. Viszont azóta eltelt 200 év, úgyhogy szerintem azért sikeresnek hívhatjuk a kép megörökítését. Amiatt fogalmaztam úgy, hogy ez a valaha készült legelső fennmaradt fotó, mivel írásos bizonyítékaink vannak arról, hogy ezelőtt is készültek képek. Csak ott még más kémiai anyagokat használtak, és teljesen elhalványodtak. Viszont még így is fennmaradtak érdekes képek, úgyhogy hadd mutassam meg nektek párat a legelső fotók közül. 10 évvel az első fénykép után elkészült az első jó minőségű fotó. Ez is ugyanúgy kémiailag készült, csak Louis Daguerre jobb anyagokat talált hozzá. Ez a fotózási módszer az úgynevezett daguerotípia, ami annyira jól működött, hogy hihetetlenül elterjedt akkoriban. Annyira, hogy még a Petőfiről készült egyetlen fotónk is ezzel a technikával készült. Na de visszatérve a legelsőkhöz, itt az első embert ábrázoló fotó. Tudom, mire gondoltok, ez nem egy ember, hanem egy utca Párizsban. De ha jobban megnézzük, egy ember alak kirajzolódik a bal alsó sarokban. Nagyon érdekes ennek a képnek a története. Ezek a fotók még mindig lassan készültek el, kb. 5-10 perc kellett, hogy kirajzolódjon valami a kis lyukkamerában. És amiatt látjuk ezt az embert, mert ő épp a cipőjét pucoltatta, és emiatt egy helyben állt 10 percen keresztül. Valójában az utcák is tele voltak lovaskocsikkal és a járdák is gyalogosokkal, de a mozgó dolgokat nem tudta felvenni a kamera. Így csak ez az egyetlen alak vehető ki. Egy évvel később viszont már egy sokkal jobb kép készült egy emberről. A világ első önarcképe. Majd elkészült az első fotó egy nőről. Ő itt John Adams. Elsőre nem tűnik különlegesnek ez a fénykép, viszont valószínűleg ő a legkorábban született ember, akit valaha lefotóztak. 1745-ben született. Csak hogy el tudjuk helyezni ezt időben, ez a férfi 24 évvel idősebb volt, mint Napóleon. De nem csak embereket fényképeztek ám akkoriban, itt az első fennmaradt légifotó, amit egy hőlégballonról készítettek Boston felett. A természetet is elkezdték fotózni. Itt az első kép egy villámról, egy tornádóról, a napról, és ez pedig a legelső fotó az egyiptomi szfinxről, mielőtt még kiásták volna a homokból a testét. Ez az egyik kedvenc képem, az első víz alatti fotó. Szerintem állati menő. 1909-ben pedig elkészült a világ legelső klasszikus szelfie, amin a fotós keze is látszódik. Később pedig az első csoport szelfi, amit ráadásul kívülről is lefotóztak.
Közben pedig a kamerák is fejlődtek. De érdekes módon az alapjuk nagyon hasonlított arra, amit Joseph feltalált az 1800-as években. Kell egy fényérzékeny anyag, amire ha rásüt a fény, akkor kirajzolódik a kép. Persze később már nem fémlemezekre kentük a sötét trutyikat, hanem vékony filmtekercseket hoztunk létre. Az alapja viszont ezeknek is ugyanúgy a kémia maradt. Ez csak akkor változott meg, amikor elkezdtünk digitális képeket készíteni. Ez volt az első. A digitális képekben már nincsenek kémiai reakciók, hanem apró kis elektronikus fényérzékelők vannak a kamerában. Ezek a pixelek, amikből minél több van, annál részletesebb a kép. És az elmúlt évtizedekben olyan szinten elfejlődött a digitális fotózás, hogy az én telefonomban például egy 200 megapixeles kamera van, ami azt jelenti, hogy 200 millió apró kis érzékelő figyeli, hogy a kép melyik részére mennyi fényesik, és így rakja össze a fotót. Persze ezt már nehéz elképzelni is, mert ezek az érzékelők mikroszkópikus méretűek. De azért szerintem lenyűgöző belegondolni, hogy 200 év alatt eljutottunk onnan, hogy ez a fotó 8 órán keresztül készült, addig, hogy bármelyik random pillanatunkról egy olyan minőségű kép készül, amit akár óriás plakátokra lehetne tenni. Remélem, hogy ti is érdekesnek találtátok ezt a Márkopédiát. Eddig is nagyon jó témaajánlásokat írtatok kommentben, úgyhogy továbbra is várom őket. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!